Igen, egy jó gondolatot kaptam, illetve hát ezt csak nem mondtam eddig el, de eddig is teljesen egyértelmű volt, hogy a vallásoknak is van evolúciója. Tehát nyilvánvaló nem véletlen, hogy az emberiség történetében már, tehát vagy történelmében a vallások azok nagyjából egy időben alakulnak ki, és nagyjából azonos a struktúrájuk is, és aztán később alakulnak át különböző irányzatokká. Ez gyakorlatilag megint csak azt támasztja alá, hogy az emberi válás folyamatába tartozik maga a vallásnak a kialakulása, és amikor az emberi faj olyan elsősorban szociális és gazdasági tevékenységeket végzett már, ami a háziasítással és a letelepedéssel kapcsolatos, akkor jelent meg akkor alakultak ki ezek a vallások. Ez is ugyanolyan elgondolkodható tény, mint amit megnézünk a korai vallásos iratokban, hogy vajon a Föld történeten milyen múltra tekint vissza. Hát várjuk akkor Cremo úr válaszát, aztán pedig evidenciába tartva természetesen kérdezők következnek. So, I suppose we would have to say science is also a product of evolution. Azt hiszem, azt is mondanunk kellene, hogy meg kéne jegyeznünk, hogy a tudomány is az evolúciónak a terméke. So in that way there's, yes. and actually many philosophers of science have begun to speculate how much faith they could put in the conclusions of minds of evolved apes. Nagyon sok tudományfilozófus felvetette azt a kérdést, vagy spekulál azon, hogy mekkora hitet helyezhetünk olyan következtetésekbe vagy nézetekbe, amely evolúció által továbbfejlődött majmoknak az agyától származik. And actually, yeah, there is a kind of identity between science and the religions of the Western world. Szóval van bizonyos hasonlóság a tudomány és a nyugati világnak a vallásai között. If we look at the Vedic ideas about the universe, we'll see that one of them is the idea of cyclical time going in cycles, so that there are many creations and destructions of universes. Ha megnézzük a védikus nézeteket a világról, akkor azt látjuk, hogy az univerzumban ciklikus teremtést feltételez, tehát ciklikusan jöttek létre, illetve pusztultak el az univerzumok. In Europe, during the time of the Greeks and Romans, this cyclical idea of time was also very common. És Európában a ókori görögök idején az időről alkotott ciklikus elképzelés szintén nagyon elterjedt volt. When the Judeo-Christian religion became dominant in Europe, another form of time became common among the intellectual circles. Amikor a judeo-keresztény világnézet vagy világlátás elterjedt, akkor az időnek egy teljesen más felfogása terjedt el az intellektuális körökben. This is the linear, progressive concept of time, which is different than the cyclical concept of time. Az időnek ez a lineáris, progresszív felfogása. So it appears to me that Western science has unconsciously adopted from its European Judeo-Christian cultural roots certain Judeo-Christian concepts, such as the concept of linear and progressive time. Számomra úgy tűnik, hogy a tudomány, a nyugati tudomány az magáévá tette a judeo-keresztény kulturális gyökereiből származó bizonyos elképzeléseket, köztük ezt a lineáris időfogalmat. For example, in the Judeo-Christian scriptures, we read about a single creation event. A judeo-keresztény szentírásokban tehát egyszeri teremtésről olvashatunk. And then we read about a progressive creation, first of plants and then animals and finally human beings last. Először is aztán egy progresszív teremtésről, tehát hogy először a plants, then animals. Először növények, aztán állatok, és végül az embernek a megteremtéséről. And then we read about a salvation history. És aztán olvasunk megváltás történetről is. The human beings are in a fallen, sinful condition and they have to be made holy again. Szóval az ember az egy
bűnös állapotba zuhant, és megint szenté vagy teljessé kell tenni, szenté kell tenni. And then finally there's the last judgment and it's all finished. És aztán végül van egy utolsó ítélet, és akkor ezzel mindennek vége. So if we look at modern Western science, we see the same pattern. Ha megnézzük a modern nyugati tudományt, akkor ugyanezt a mintát látjuk. There's a single creation event, the Big Bang. Van egy egyszeri teremtés az elején, az ősrobbanás. There is progressive manifestation of life by evolution. Aztán a élet megnyilvánulásainak van egy progresszív folyamata, az evolúció. With the human beings being the last major mammalian species, to become dominant in the world. Amelyben az emberi faj a legutolsó olyan emlős faj, amely kialakult és amely dominánsá vált a világban. And then there's a salvation history. Humanity will be rescued from ignorance and poverty by science and technology. És aztán van egy megváltás történet, és az emberiséget meg fogja váltani a tudatlanságból és a szegénységből a tudomány. Eventually we will be able to download our minds into computers and live eternally. Szóval, hogy végül majd képesek leszünk beletölteni az elménket számítógépekbe, és aztán örökké fogunk élni. At least until the end, the heat death of the universe. Legalábbis a végig, tehát a világnak a végig, tehát az univerzumnak a hőhaláláig. So basically it's the same story. Szóval alapvetően ugyanarról a történetről van szó. Which is very different from the cyclical concept of time. Ami nagyon eltér a időnek a ciklikus felfogásától. So I would propose that Western science is more religious than it thinks. Szóval én azt vetném föl, hogy a nyugati tudomány sokkal vallásosabb, mint azt magáról gondolná.